A mi programunk az, hallom, rámondták a fülére a kérdést. Nem mondott senki semmit a fülemre. A mi programunk az, hogy kiterjeszt. Nem mondjon nekem ilyet, hogy rámondták a fülemre a kérdést. Tényleg jó meg van építve 160 miliárdban. Naslednik Viktorja Orbana je po letu in pol prvič stopil pred mikrofone in kamere državnih medijev, ki so veljali za Orbanov propagandni stroj. Srečanje z novinarji je potekalo v zelo napetem ozračju in sprožilo pravi pretres. Programunk egyik eleme az, hogy ennek a hazugsággyárnak a Tisza kormány megalakulása után vége van. Meg fogjuk teremteni a független, objektív, pártatlan feltételeket a többi parlamenti párttal, szakmai szervezettel együtt. Ob odhodu iz studia so ga prisotni pospremili z aplavzom. Po fotografiranju in stiskih rok se je zahvalil zaposlenim, ki so v vseh teh letih vztrajali, pa tudi tistim, ki svojega dela niso opravljali z dobrim občutkom. Takih je, kot pravi, veliko, kar potrjujejo številna sporočila, ki jih je prejel iz same hiše. Azt tudom mondani, hogy ennek rövidesen vége lesz, és olyan vezetése lesz a közmédiának, és úgy általában az állami szerveknek, amilyet a magyar emberek megérdemelnek, ahol a törvényeket betartják, és ahol az esküjükhöz méltóan járnak el az emberek, addig is vigyázzanak magukra és tartsanak ki. Köszönjük szépen, minden jót! Aplavza je bil nato deležen tudi po prihodu z predsedniške palače.